Sziasztok, én Holz Gábor bűvész vagyok, és szeretném nektek ezzel a 3 pénzérmével bemutatni, hogy a kéz időnként gyorsabb tud lenni, mint a szem. Figyeljétek ezt a 3 pénzt, és ebből egy már is átvándorol egy szemvillanás alatt a jobb kézből a balba. Most folytatom tovább a másodikkal. Egy mozdulat, és már is 2 van a bal kezemben. Hogy valójában mi is történik? Lényegében ennyi. Átrepül a pénz egyik kézből a másikba. Persze mindez olyan gyorsan, hogy a szem nem tudja követni, ezért mondtam, hogy gyorsabb a kéz. Ennyi, csak egy mozdulat, és már is mind a 3 itt lesz a bal kezemben. És hogy mindezt miért mutattam be? Először is szeretnék kedvet csinálni a bűvészethez. Másodszor támogatni kívánom azokat, akik bűvészkedni szeretnének. Ezért, ha ezt a videót megosztod, részt veszel egy sorsoláson a fölöttem látható időpontban. Ezen a sorsoláson nyerhetsz egy 10 000 forintos vásárlási utalványt, melyet a Figaro bűvészboltban bármikor, bármire elkölthetsz. Ne felejtsd el, csak egy megosztás, és tiéd lehet a 10 000 forint. Figyeld az oldalt, játsz és nyerj! Éljen a varázslat!